és a teljes összeg 98 ezer dollár volt, mindez ebéd közben, így. Elmentem az első rendezvényemre januárban Cancunba, és mindig létrehozok egy szándékot, amit akarok érezni a rendezvényen. És értékesnek akartam érezni magam, értékesnek, hogy be tudjak fogadni. Így ez volt a szándékom a teljes rendezvényen, és amikor a második cancuni rendezvény volt, más volt a szándékom. A rendezvény első napján megjöttem, és leírtam, amit akartam manifesztálni a rendezvény alatt, és leírtam egy nagy számot, de nem adtam neki energiát, sem ellenállást, nem igazán gondoltam, csak leírtam, mintha csak bármekkora pénz lenne, és aztán lapoztam egy oldalt, elkezdtem írni a jegyzeteimet, és aztán a második rendezvény második napján, a második meditáción, Dr. Joe a hangoló, hogy az új lehetőségre meditáció egy verzióját csinálta, valamilyen verzióját, tudod, csinálja a saját dolgait a rendezvényen, ahol variálja a meditációkat, és tisztán emlékszem, a meditáció közben Dr. Joe mondta, találd meg, hangolódj rá, és mintha a kezem elszabadult volna, elkezdtem vibrálni, elkezdtem rázkodni és remegni, és ilyen volt, ó Istenem, azt hiszem megcsíptem valamit, bőséget manifestáltam, ekkor ez volt a szándékom abban a meditációban, és szóval mentem ebédelni, vége volt a meditációnak, és ebéd közben kaptam egy telefonhívást, egy e-mailt és egy SMS-t, és a teljes összeg 98 ezer dollár volt, mindez ebéd közben, így. Az egész beesett ebéd időben. Pontosan ugyanakkor megláttam az e-mailt, hívtak a telefonon, megláttam az SMS-t, és ez mind együtt 98 ezer dollár volt. És az előző nap leírtam a naplomba, manifestálni akartam 100 000-et. Szóval hiányzott kb. 1700 dollár, és ez nem volt rossz. Nem éreztem rosszul magam, csak 1700 hiányzott a 100 000-ből, de folytatódik a nap, és remegek, és oda megyek egy önkénteshez, és mondom, oké, tudod, el akarom mondani a sikerem, aztán hezitálok, mert tudod, nem akarom kitenni magam, hogy beszéljek a pénzről, vagy ilyenek. És a férjem felhív, és azt mondja, kaptam két másik csekket otthon, ezek olyan elszámolásfélék, amint a biztosítótól, és ilyen progresszív leasingnek nevezett elszámolásfélék. Így még több pénz érkezett. Így, és minden egyszerre érkezett. Azt hiszem, ráhangolódtam arra a lehetőségre. És ez így egy nagyon csodás történet röviden. Mielőtt a rendezvénynek vége lett, manifestáltam még 500 000 dollárral többet. Igazából csak a 98 ezerről beszéltem, mert ez az összeg érkezett, és ahogy érkezett ebéd közben a meditáció után, de mielőtt a rendezvénynek vége lett, még 500 000 dollárt manifestáltam így. Az az elméletem, hogy csináltam a munkát, és értékesnek érzem magam, elég értékesnek, hogy kapjak, értékesnek érzem magam. A hála állapotában voltam, mert tudod, ez volt a második nap Cancunban, Cancun csodálatos, a szíved felrobban, amikor megérkezel, olyan fantasztikus, és aztán azt hiszem, igazán jól sikerült csinálni a munkát, tudod, folyamatosan minden nap, és képes voltam ráhangolódni. Ez a hölgy, ez egyébként egy 3 gyerekes anyuka, tehát mondom, utána néztem a hölgynek, hogy ki ő, és egyáltalán milyen előélete volt, hogy egy bővebb információt kapjunk, hogy mégiscsak, tehát, hogy ott megjelent ezen a rendezvényen, és
és akkor hirtelen ez megtörtént, vagy ennek milyen előzményei voltak. Ugye, amit azért végig futok rajta, hogy mi volt, amit ő tett. Tehát ő ugye megjelent egy ilyen egyhetes elvonuláson, és általában, amikor egy ember elmegy egy ilyenre, tehát ott van is egy ilyen kérés, hogy legyen egy szándékod, hogy min akarsz dolgozni ezen a héten, tehát mit szeretnél teremteni például, vagy mire fókuszálni. Tehát olyan nagyon sokan egészséget akarnak meg. Ez a hölgy, ez ugye szeretett volna pénzt gyakorlatilag teremteni, és egyszerűen ugye azt mondja, hogy leírt 100 000 dollárt. 100 000 dollár az még Amerikában sem kevés pénz, tehát az 45 millió forint. És hát ezt ő leírta, de aztán el is engedte, tovább lapozott a naptárába, vagy a naplójába, ahova jegyzeteket is csinált ezen a rendezvényen. De aztán jött ez a második nap egy ilyen meditáció, ez olyan meditáció, amiről beszél, mint nálunk a teremtsd meg a jövőd meditáció. Tehát a meditációban ugye ki tudod helyezni a elképzelésed, vagy rá tudod a lehetőségek mezőjébe helyezni a figyelmet. Tehát ezt a meditációt csinálta, és történt egy olyan élménye, hogy elkezdett rászkodni a teste meg a keze. Tehát egyszerűen megjelent, tehát egy olyan energia összekapcsolódás történt, amit már ilyen gyógyulások kapcsán is többször beszéltünk, hogy ilyenek előfordulnak. Tehát úgy sikerült neki olyan állapotba kerülni, hogy így összekapcsolódott ezzel az energia mezővel, és aztán ezután volt egy ebédszünet, és kimentek ebédszünetre, és egyszerre kapott egy telefonhívást, egy SMS-t, vagy üzenetet, meg egy e-mail, tehát ugyanakkor megjelent a telefonján a hívás, meg ugyanakkor látta, hogy megjelentek az üzenetek, és gyakorlatilag ezek olyan üzenetek voltak, hogy megérkezett hozzá ennyi, meg ennyi, meg ennyi pénz. Tehát három különböző forrásból ugyanabban a pillanatban érkezett hozzá pénz, összesen 98 ezer dollárnyi összeg. És hát ugye ő azt mondta, hogy ilyen sokkot kapott hirtelen, tehát nem, persze én nem lehet így elhinni akkor se, hogyha tehát hiába ezzel foglalkozol, akkor is baromi nehéz. De aztán valahogy nagyon nehezen túltette ezen magát, hogy lehet, hogy kéne ott szólni, hogy akkor most itt történt egy ilyen, mert itt ugye olyankor szoktak jelentkezni, hogy elmondanak valami tapasztalást, vagy valamit, akivel történik valami. És akkor egyszer csak felhívta a férje, hogy postán, levélben érkezett 2 darab csekk. Valami régi ügyből kifolyólag, valami progresszív leasing 10 évvel, ezzel fogalma nincs, hogy az micsoda. Egy ilyen, meg valami letelepedési, nem tudom én, valami, amikor valami kártérítést fizetnek valahonnan régről, jöttek hozzá ilyen összegek, ami gyakorlatilag még plusz 500 ezer dollár összeg volt, amit a hétvégéig, ugye azt mondja, ezt majd nem részletezte, a hétvégéig megjelent neki a számláin. Tehát gyakorlatilag összesen 598 ezer dollár produkált ettől a dologtól. Ami, valljuk be, egy elég, az mennyi pénz is, az 260 millió forint. Szóval az nem kevés pénz, igaz? Ez elég hihetetlennek tűnik, nem? Igen. Nagyon. Hogy lehet ezt? Hát az volt a lényeg, tehát ugye amiről aztán ebből a bővebb beszélgetésből, amit én itt kivettem, az volt, hogy ez már a 6. rendezvény volt, ahova elment. Tehát előtte már 5 ilyen
diszpenza elvonuláson részt vett. Ő már előtte 2 éve elkezdett meditálni. Tehát ő azon dolgozott korábbi alkalmakon, az volt a szándéka, hogy értékesnek tudja magát tartani. Tehát, hogy elég értékesnek érezze magát, hogy bármit el tudjon fogadni. Tehát ő már ezen hónapokkal korábban dolgozott, hogy ezt elérje, és ez elég jól is sikerült, azt mondja ebben a beszélgetésben, és el tudott jutni oda, hogy képes volt a bőség energiájára helyezni a figyelmét. Tehát, hogy erre tudott hangolódni folyamatosan, azaz, hogy elfogadta a bőséget. És érdekes módon, ami szerintem nagyon lényeges, amikor ilyenbe gondolkozol, hogy szeretnél valamit, vagy nagyon akarsz valamit, hogy ő leírta ugyanezt a 100 000 dollárt, de aztán gyorsan tovább is lapozott, mert azt mondta, hogy ő nem akart ezzel foglalkozni, meg ennek figyelmet adni a konkrét összegnek, mert az a probléma az ő nézőpontjából, hogyha ő ezzel foglalkozott, hogy 100 000 dollár, az olyan sok, olyan nagy összeg, hogy egyből elkezdett volna azon agyalni, amit itt a Marcs is mondott, hogy na jó, de ez honnan fog előjönni. És abban a pillanatban ugye kiesik ebből az érzelmi állapotból. Ugye itt rezgésekről beszélünk, itt frekvenciákról beszélünk, energiákról, tehát ahhoz, hogy ez megtörténjen, ott kell, hogy legyen az az állapot, amikor te azt a dolgot, amit szeretnél, azt egyszerűen érzed, hogy ez van, és elfogadó állapotban vagy. Tehát nem abban az állapotban kell lenni, hogy én most nagyon akarom ezt a 100 000 dollárt, mert akkor arról van szó, hogy abból a hiányból indulsz ki, hogy nincs neked 100 000 dollárod. Hanem nem is foglalkozott ezzel a számmal, ezt ő leírta, hogy onnantól kezdve azzal foglalkozott, hogy érezze a bőséget, a hálát, hogy ő neki megtörténhet vele bármi, tehát anyagi bőség. Tehát, hogy semmilyen, így nem került a hiány fókuszára. Az a probléma, amikor valamit nagyon akarunk, hogy akkor ott az akarás van. Az akarás az egyébként szintén egy energia. Tehát ha én valamit nagyon akarok, akkor ez egy állapot, amilyen állapotban én vagyok, igaz? Vagy nagyon szükségem van valami, nagyon meg akarok gyógyulni. Ott van egy ilyen feszült akarás, hogy meg akarok gyógyulni. Ez egy létállapot, ez egy energia állapot. És hogyha én ebben az állapotban vagyok, akkor ezt erősítem. Azaz, akkor ezt fogom teremteni a holnapi napra is, hogy holnap is nagyon fogom akarni. Meg holnap is szükségem lesz rá. Ehelyett ugye elfogadni kell, tehát el kell fogadni, hogy ez létezik. Hogy ez megvan, és erre hangolódok, és kikapcsolok minden olyat, hogy most ez honnan a fenéből tudna megjönni. Senki olyan nincs, felősem nincs, akikán pénzt adnak. Tehát ő folyamatosan erről beszélt, hogy direkt azért nem foglalkozott a konkrét összeggel, mert akkor az lehozta volna a figyelmét erről az energiaállapotról, hanem csak azzal foglalkozott, hogy ezt a bőség állapotot érezze. És ezen a meditáción, ezen ő teljesen rá tudott hangolódni. Már eleve úgy ment oda, hogy ugye dolgozott rajta, hogy ő elég értékesnek érezte magát. Tehát ő nem úgy ment oda, hogy ő neki ez baromira szükséges volt ez a pénz. Egyébként ilyen tündérmesék fotózásával foglalkozik, olyan vállalkozása van a hölgynek, és igazából azt szerette volna, hogy szabadabb legyen, tehát ne kelljen neki naponta 8 órát foglalkozni ezzel, hanem ki tudjon ebből jönni, és csak a kreatív részével tudjon foglalkozni.
Tehát olyan extraként gondolta ezt a dolgot, tehát nem volt benne az a hiány állapot, amitől nem tudjuk megteremteni azt, amit szeretnénk. Jutott ebbe az állapotba, hogy a meditációban volt egy ilyen nagy összekapcsolódás, amikor pontosan érezte, hogy most valami történt. Tehát, hogy elkezdett rázkodni, az energia olyan intenzíven megjelent, hogy fizikailag is érezte, és utána, ezt mondják úgy, hogy kvantum összeomlás, hogy hirtelen így gyakorlatilag bezuhan a fizikai valóságba anyagként az a valami, ami energiaként létezett, és megjelenik. Tehát ez egy ilyen elég hihetetlen történet. Még azt felírtam, amit ő mondott, tehát ott, amikor beszélgetnek ő vele bővebben erről, akkor a végén ő ad egy tanácsot, hogy ő mit gondol, mit tanácsolna másoknak, és akkor ő azt mondja, konkrétan szó szerint ezt mondta, hogy maradj tudatos egész nap, ne a múltadra emlékezz, hanem a jövődre. Tehát a múltadról teljesen vedd le a figyelmedet, a jövődre emlékezz, a jövődre helyezd a figyelmedet. Hogyha napközben bírálok valakit, akkor egyből elkezdek magammal kommunikálni, hogy figyelj, te ne csináld. Tehát észreveszem, hogy bírálok, mert ugye jön a múltból a program, amiről tegnap este is az előadáson beszéltem egyébként, hogy ugye jönnek ezek az állandósult gondolatok, hogy akkor elkezdek úgy viselkedni, mint a múltbeli önmagam, és azt mondja ő, hogy ő ezzel foglalkozik most már hónapok óta, hogy borzasztóan figyeli magát, hogy hogyan reagál, hogyan viselkedik, és azonnal, amikor mondjuk elkezd bírálni valakit, vagy elkezd panaszkodni, azonnal megáll, és azt mondja magának, hogy te állj már le, hát most össze elrontod, úgy fogalmazod, hogy megölöd minden teremtésed. Tehát ahova felhelyezted az energiádat eddig, amit teremtette, mire vágysz, most ezzel, hogy megengeded magadnak, hogy a múltad legyél, hogy elkezd panaszkodni, hogy elkezd aggódni, hogy elkezd bírálgatni, akkor ezzel agyonvágod az egész teremtésed, mert abban a pillanatban kiesel a teremtő érzelmi állapotból. Tehát, hogy ezt javasolja, hogy egész nap legyél olyan tudatos, hogy folyton figyeld magad, és vedd észre, amikor a múltad kezd el aktivizálódni, és azonnal beszélj magaddal, hogy állítsd le, hogy te ne csináld ezt, mert ennek nincs értelme, mert agyonvágod azt, amit eddig csináltál. Nem megfelelően rezegsz. Azt mondja, folyamatosan úgy beszélek magammal, mint egy külső megfigyelő, és így beszélek, hogy ezt nem teheted, nem bírálhatsz, nem panaszkodhatsz, nem teheted ezt. Fent kell tartanod egész nap a magas rezgést, hogy a vágyaid teljesüljenek. Ez volt az, amit ő megfogalmazott két mondatban, hogy ő mit tanácsolna, mert ő ezt csinálja, és ő úgy gondolja, itt amit láttatok videó végén is, azt mondta, hogy ő szerinte azért történt mindez, mert ő olyan szinten benne tudott lenni ebbe hogy megérdemli ezt, tehát ebben az állapotban, meg annyira rá tudott hangolódni erre a bőségre, tehát semmilyen hiányérzés nem volt benne, hogy ezért történt ez a fantasztikus összekapcsolódás, amitől aztán hihetetlen módon bedőlt neki a pénz.